vagyunk a házi hajpakolások applikációnak a készítői, röviden bemutatkoznánk. Én Józsa Júlia vagyok, a Műszaki Egyetem mesterképzésére járok műszaki menedzser szakon. Ugyanennek a képzésnek az alapképzésén szereztem diplomát a mi egyetemen. Én is üdvözlök mindenkit, László Balázs vagyok, én ide járok a mérnök informatikus mester szakra, és a BSC képzést is itt a BM-én végeztem. Hogy kell oldalra? Oké. Napjainkban megfigyelhető, hogy a naturkozmetikumok egyre népszerűbbek a szépségiparban. Ez főleg azért van így, mert a felhasználók, vagy hát a vevők egyre fontosabbnak tartják azt, hogy azok a termékek, amiket ők a bőrükre, a hajukra kennek, hogy tudják, hogy mit tartalmaznak, és hogy ezek az összetevők természetes alapanyagúak legyenek. Ez azért is fontos, mert ezeknek az összetevőknek ismerjük a jótékony tulajdonságait, és ugyanúgy ismerjük a mellékhatásaikat is. Ezt a naturkozmetikumokat vettük alapul, ezt a trendet szerettük volna meglovagolni. Én egy rövid marketing kutatást végeztem a Google Play Store-ban a szépség és egészség kategóriában, és úgy láttam, hogy ehhez hasonló alkalmazás, amit mi készültünk készíteni, még nem működik, és úgy gondoltam, hogy ez egy jó piaci rés lesz, és ezért itt készítettük el vagy ilyen alkalmazást készítettünk. Ennek pedig a neve a házi hajpakolások. Igen, a házi hajpakolások applikáció egy recepteket tartalmazó alkalmazás. Ez azért praktikus, főleg ugye a nők a célcsoport, mert otthon lévő alapélelmiszerekből, vagy egyszerűen beszerezhető hozzávalókból a felhasználó saját maga készítheti el a saját hajpakolását. Törekedtünk arra, hogy ez az alkalmazás egyszerű és praktikus legyen, könnyen használható. Gondoltunk arra, hogy manapság már nincs sok ideje az embernek arra, hogy a szépségét ápolja, ezért egyszerű az alkalmazása, a funkciók. Az alkalmazásunk ingyen letölthető, itt pedig azért gondoltunk arra, hogy ingyenes legyen, mert a napjainkban a szépségipari termékek egyre drágábbak, és nem mindenki engedheti ezt meg magának, hogy megvegye. Valamint még röviden beszélnék a dizájnról, amiért én voltam a felelős. Gondoskodtam róla, hogy a színharmónia meglegyen, hogy nőies legyen, a háttérképen virág, illetve növény minták láthatók, ez a szépséget és a tisztaságot jelképezi. A betűtípusok egyediek, nőiesek, és magát a logót is én terveztem, én magam rajzoltam. A logó, amit korábban láttunk, hangsúlyozza, hogy a terméknek az egyediségét, valamint a tisztaságát és az egyszerűségét. Az alkalmazás első indítása után minket egy szép lapfüles menüvel fogad, amit azért is választottunk, hiszen így a felhasználó már első látásra szembesülhet az alkalmazás főbb funkcióival. Az első képernyőn láthatjuk az alkalmazásban található receptek neveit, továbbá a nevek mellett megjelenik egy csillag ikon is, hogyha az adott hajpakolást a kedvenceinkhez adtuk. A kedvencek lapfül is hasonlóan néz ki, ezért arról nem készítettünk külön képernyőképet. Itt a jobb oldali ábrán láthatunk egy hajpakolásnak a részletes nézetét, ahol először is informálódhatunk arról, hogy ezt milyen hajra ajánlják, továbbá, hogy milyen hozzávalók szükségesek hozzá, és hogy hogyan kell elkészítenünk. Alatta tájékozódhat a felhasználó arról, hogy az egyes összetevők miért hasznosak a számára. Itt megjegyezném, hogy egyedi betűtípusokat használtunk, amelyek használata ingyenes, azonban az egyikhez mellékelni kellett egy licencinformációt, ezt a menüből elérhetjük. A menüben még egy megosztás funkció van.
Az alkalmazás másik nagy funkciója az a kereső. Kétféleképpen is kereshetünk. Az egyik, hogy hajtípus szerint, tehát normál, vagy száraz, vagy zsíros. Amit viszont kiemelnék, az a Mi van itthon elnevezést kapó kereső, aminek az a lényege, hogy a felhasználó olyan receptekre kereshet, amelyek a kijelölt hozzávalókat tartalmazzák. Ez nagyon jó, mert így csak körül kell nézni otthon, bejelöljük, hogy mink van, és akkor az alkalmazás ez alapján ajánl nekünk recepteket. És nem az van, hogy megnyitunk pár alkalmazást és pár receptet, és elszomorodunk, hogy basszus, pont nem tudjuk megcsinálni. Itt a jobb oldalon egy találati listát láthatunk, ahol legfelül informál minket a rendszer, hogy mi szerint kerestünk, mert ugye említettem már korábban, hogy hajtípus szerint is lehet keresni. Legfelülre azok a hajpakolások kerülnek, amiket a megadott hozzávalókból meg tudunk csinálni. Majd azok következnek, amihez egy vagy maximum 2 hozzávaló hiányzik. Itt még megjegyezném, hogy az alkalmazás elmenti, hogy milyen hozzávalókkal rendelkezünk, tehát nem kell minden egyes megnyitás után újra bepötyögnünk. Továbbá, ha valamiért szeretnénk ezt törölni, akkor az alaphelyzet gombot szükséges csak megnyomnunk, ami meg is kérdezi előtte, hogy valóban törölni szeretnénk-e. A felületek kialakításakor törekedtünk a használhatóságra. Ezt bizonyítja is, hogy ezt az alaphelyzet gombot felülre tettük, és nem legalulra, amikor már egyenként mindenki kiszedte a pipákat a jelölő négyzetekből, és csak utána szembesülne vele. A felhasználók még megtekinthetik, hogy milyen összetevőkből épülnek fel ezek a hajpakolások. Itt a egy-egy összetevő nevére kattintva információkat nyerhetünk arról, hogy ez miért hasznos a számunkra. Továbbá kereshetünk egy adott összetevőre is. Tehát ha például itt olyan hajpakolásokat szeretnénk, ami a tejet tartalmazza, akkor csak itt rá kell nyomnunk a keresés gombra. Akkor a motorháztető alatt elhelyeztünk az alkalmazásba a Google Analytics statisztikát, mert ezek alapján szeretnénk továbbfejleszteni az alkalmazást, és jó tudni, hogy milyen eszközökről használják a felhasználók, melyek a legkedveltebb pakolások. Továbbá bízunk abban, hogy ez az alkalmazás népszerű lesz, ezért elhelyeztünk bele Google AdMob hirdetéseket is, amiből talán majd jön egy kis bevétel. Gondoltunk azokra is, akik csak alkalomszerűen interneteznek, tehát csak a publikus helyeken felmennek a Wi-Fi-re, letöltenek pár alkalmazást, ezért az alkalmazás offline, tehát internet kapcsolat nélküli üzemmódban is használható, tehát nem szükséges hozzá, hogy legyen internet. További terveink még az alkalmazással kapcsolatban, hogy szeretnénk bővíteni a recepteknek a körét, valamint más nyelvekre is szeretnénk lefordítani az alkalmazást. Itt elsősorban az angolra gondoltunk, mert így eléggé nagyobb kört tudunk elérni, valamint más nyelvek is szóba kerültek, például az olasz. Továbbá szeretnénk táblagépre is optimalizálni a felületet, mert bár így is szép táblagépen, azonban jobb lenne, ha jobban kihasználnánk a nagyobb felbontás és kijelzőméret nyújtotta lehetőségeket. Hogyha valaki ki szeretné most próbálni az alkalmazásunkat, és androidos telefonja van, akkor csak irányítsa ide a vetítőre. Köszönjük szépen a figyelmet!